Az E-osztály elődmodelljei, a 124-es és 123-as Mercedesek ugyan elérhetőek voltak izmos motorral és gazdagon fölextrázva is, de több százezer vásárló viszonylag gyenge erőforrással és éppen csak a legszükségesebb felszereltségekkel választotta őket. Ha az autós újságíróknak kiosztott tesztautókon keresztül nézzük, akkor a Mercedes ma a fölényesen erős motorokról és a luxusról szól. De a vásárlóknak továbbra is van igénye egyszerű, elérhető modellekre. Ez itt a Mercedes E-osztály alapváltozata. Ez egy Limited Edition nevű akciós modell, és mint ilyen 12 millió forintból megvan, azaz messze a legolcsóbb autó, amit a kategóriában valaha próbáltam. Persze 12 millió forint nem kevés pénz, a messze a legolcsóbb autót úgy értem, hogy általában a tesztautók nagy motorral, drága felszereltséggel szoktak elérkezni az újságírókhoz, legutóbb is például az a Volvo több mint 21 millió forintba volt, pedig az még kisebb is ennél. Ezért a 12 millió forintért egy 2 literes turbós benzinmotort kapunk, E200, nem árulnak zsábamacskát, ez 184 lóerőt tud, és ebben a Limited Editionben firmatik 4 kerékhajtás is jár hozzá, természetesen a 9 fokozatú automataváltóval. Úgyhogy hajtás területén teljes a kiszolgálás. Az alufáni benne van a listaárban, és a fehér fény sem kötelező, ugyanúgy egy az összes többi E-Mercinél felárért itt is bármelyik metálszín közül választhatunk. Amiben viszont nagyon erősen megmutatja nekünk a Mercedes, hogy spórolós alapmodellt választottunk, az a kocsi belseje. Elsőnek mindjárt ott az ajtókárpit, amiről teljesen hiányzik a kárpit. Van egy viszonylag egyszerű műanyag betét, meg egy puha gumibetét, és ennyi. Ám az igazán lehangoló az az üléskárpit. Ez a legegyszerűbb kiadás, hát hogy is mondjam csak. Szóval taxi special érzésem van benne az embernek, persze ilyenkor télen nem különösebben zavaró, de ültem egy hasonlóan kárpitozott A-Merciben nyáron, és hát az bizony nagyon-nagyon izzasztó és bőrirritáló volt. Ahogy a nagyképernyős digitális műszerfal helyét elfoglalja a 2 analóg óra, hiszen ez egy alapfelszereltség, az is megér egy misét. A navigáció széria felszerelés a Limited Editionben, de az SD kártyát, ami a térképet tartalmazza, külön pénzért kell megvásárolni hozzá. Ahogy szintén külön pénz lenne az a tapipad, ami ide a tekerő fölé érkezne, ha megrendelnénk. Így most csak a tekerővel szabályozhatjuk a kijelzőt, illetve a kormányon a gombokkal. Visszalépés, home, és ezzel lehet jobbra-balra mozgatva, vagy akár fölle mozgatva kiválasztani, amit szeretnénk. A Mercedes azt mondja, hogy a Limited Edition-t ugyanúgy föl lehet szerelni, mint bármelyik másik modelljüket, tehát csak a pénztárcánk szab határt annak, hogy ezek így maradnak-e, vagy valami elegánsabb, jobb változatot hozunk ki belőle. De akkor már nem 12 millió forintba fog kerülni, úgyhogy ez így érdekes, ahogy van. Vicces módon az a részlet, amit a legkevésbé szeretek ennek az E-osztálynak az utasterében, teljesen független a vételártól, mert ugyanilyen az összes többiben is. Ez pedig a klímapanel. Alapvetően nagyon szépen kidolgozott és nagyon jó tapintású gombokból áll, igen ám, csak hogy pontosan mint egy érintőképernyő esetén oda kell nézni a kezeléséhez, mert a gombok teljesen egyformák, és a képernyő jelenik meg, hogy pontosan mit is végzünk el velük. Így aztán olyan, mintha egyesítené a 2 rendszer hátrányait, ugyanúgy oda kell nézni, mint egy érintőképernyőre, de közben helyet foglal el az autó utasterében, mint egy gombsor. Az igazán érdekes az ebben az autóban, hogy amikor az ember túl van azon, hogy néz ki a beltere, és hogy mennyi minden hiányzik belőle, és elkezd vele közlekedni, akkor kiderül, hogy ez valójában egy nagyon-nagyon érdekes és nagyon-nagyon jó kis autó. A 2 literes benzinmotortól nem lesz az országút királya, de arra pont elég a 184 lóerő és a 10 másodperces gyorsulás, hogy odébb lehessen állni az autóval, ahogy mondani szokták. Tök jól mozog az E200 firmatik. Ráadásul a 4 kerékhajtáshoz jár a 9 fokozatú automataváltó, ami jóval több, mint amire szüksége van az autónak, ha például
economy-ba, azaz spórolósba teszem a központi rendszert, akkor eleve csak 2-esben indul, és legalább 130-al, de inkább 140-nel kell sík autópályán haladni, hogy hajlandó legyen 9-esig fölváltani, addig csak a 7-es, 8-ast használja nagy tempónál is. Persze, ha sportba teszem át, akkor használja az 1-est is, hogy jobban kilőjön a kocsi, de erre semmi szükség, tök jól lehet lendületből, finoman, rángatásmentesen autózni vele. És a váltó szenzációs. Szintén az alapfelszereltség előnye, hogy mindössze 17-es kereket kapunk hozzá jó kis ballonos abroncsokkal, úgyhogy egészen kiválóan rugózik, mégsem veszít a stabilitásából, amennyi teljesítményt a motor le tud adni, azzal a futómű simán elbánik, úgyhogy végeredményben a sofőrülésből ez egy tök jó autó. Valószínűleg azoknak szánta ezt az autót a Mercedes, akik nem járnak gyakran utasokkal, és nem is igazán érdekli őket, hogy praktikus a jószág, egyedül arra kíváncsiak, hogy nekik a volán mögül milyen az élmény. És a technikai színvonalat, a kényelmet és a pont elég erős motort már ezen az áron is megkapjuk. Mi a baj?